A szó a lélek egyedüli orgánuma. Állati vágyainkat hangok, jelek, képvonásink, mozdulatunk és testünk által nyilatkoztatjuk ki. De amit a földi salaktúl tiszta lélek érez, csak szó fejezheti ki, és az is csak gyengén, és igen felszínleg. Van-e köztünk, ki a világjeles íróinak néhányait olvasván, helyjel közzel nem döbbent valamely érzelem világosabb kitételén, melyet sejtve, sokáig horda önkeblén, s annak ott létét, mint egy homályon keresztül mindig gyanítá is, de kimondani vagy nem tudá, vagy arra ösztöne nem volt. S ki az, ki élte néhány pillanatiban legalább nem érezte volna keblét szinte pattanásig oly édeni öröm s édes kinteli, melyet emberszó egészen nem ejte még ki soha. S ki azon szerencsétlen, kiben a lélek legmélyebb gerjedelmi soha nem ébredtek fel, s a szívnek áradozási nyelvét soha tökéletesen nem nyomák el. S ki végre azon szerencsés szerencsétlen, ki egészen ki tudta volna fejezni, ami lelkében vala. Szerencsés, hogy a nyelvnek oly nagy tehetségével bírt, szerencsétlen, hogy csak oly parányi volt lelkében, amit még emberi nyelv is elő tudott rebegni. Több van bennünk, sokkal több, mint amennyit szóval le tudunk ábrázolni, és azon idomzatban, melyben lelkünk, nemes érzésünk, tudományunk s erényünk által, mindinkább tágul s nagyobbul. Azon idomzatban némulunk el, s hallgatunk végre, ha nyelvünk kicsinosítva, gyarapítva s gazdagítva nincs. S valamint sokban az ok, következés is, s következés megint okokat szül, szintúgy nő a lélek, szó, s a szó lélek által. Azon ifjú, aki nem romlott keblében, és az első szerelem édes kínjait érzi, és azáltal nemesül, ugyan ki tudja-e szóval csak 100 részét is ejteni annak, mit öröm s fájdalom szaggatta mellében tapasztal. S vajon a legfellengzőbb költő, s legvalódibb bölcs, kinek szós nyelv legnagyobb hatalmában áll, tudja-e csak féltökéletesen is kifejezni azt, ami néha lelkén villan keresztül, vagy abban mélyen, de világosan fekszik. S csak egy szép tavaszi hajnal, egy őszi napalkonyat, egy kies vidék nem foglalják-e úgy annyira egész létünket el, hogy szívünk áradatában csak némán szívjuk a lelkünkkel rokon természet bájörömit. A szó tehát csak felszínes tolmács a lelki érzéseinknek. Szintúgy, mint a festő a természetnek csupán külvonásait rajzolja szemeink elé. S valamint ez, ha bár legügyesebb is, messze marad a természet dics csodái mögött, s színei azokéhoz képest csak holtak. Úgy nem teheti ki a legtökéletesebb nyelv, legékesebb szózat, legédesebb zengedelmű ajak, s legbájolóbb előadási tulajdon is, oly világosan, oly elhatározottsággal s renddel mindazt, ami az ember legbelsőjében rejtezik.